Ma is ivott sört? Ma pont ittam. Mert minden nap iszik sört, vagy csak módjával? Nem minden nap, sőt. Például, amikor nagyon nagy hőség van, akkor nem is nagyon bírom már a sört, inkább csak a fröccs. Azt talán kérdeznem sem kell, hogy a sörkultúra első számú kutatójának kedvenc itala a sör? Az biztos, hogy a leginkább sört iszom, de talán a kedvenc italom az inkább a mezcal, ami egy mexikói agavépárlat. Olyasmi, mint a tequila az egy mezcal fajta. Vendégeink életrajzával szoktuk kezdeni a podcastet, ha megengedi az ön esetében, és ez következik most. Bar Dániel 1976-ban született, 50 éves, apja műfordító, író, kiadóigazgató volt, anyja nyelvész professzor, a fordítóképző alapítója. Öccse jogász és klímaszakértő. Középiskolai tanulmányait 3 középiskolában folytatta, jól gondolom azért, mert az első 2-ből valami okból távozni kényszerült? Azért nem voltak ezek olyan hatalmas, romantikus nagy kalandok, de valóban zűrösek voltak ezek az évek, és nem jöttem ki igazából a tanári karral. Folytatva az életrajzát, Bar Dániel 1994-ben angol szakon került egyetemre, de kipróbálta ott a török szakot, majd művészettörténetet, aztán esztétikát is hallgatott, végül is aztán angol szakon szerzett bölcsész és tanári diplomát. Nyughatatlan természet, lehet mondani? Az biztos, hogy elég szertágazó az érdeklődésem. Meg hát van ez a dolog, ugye, hogy az ember régen még ilyenebb voltam, belekapok valamibe, és kiszürcsölök bele az izgalmas dolgokat, és aztán a seggeléshez már nincs kedvem utána. Ismerős. Az egyetem elvégzése után dolgozott műfordítóként, szerkesztőként, tördelőként, címlaptervezőként, de volt könyvesbolti eladó is. 2003-tól újságíró és kritikus, de különböző indexblogok szerzője is. 2011-től a hazai kézműves sörszéna szervezője, kocsma tulajdonos. 2013-tól Berlinben szervezője volt a Braufestnek, ami Berlin első kézműves sörfesztiválja volt, és társával megalapította a Hopfenreicht, ami Berlin első olyan kocsmája volt, amely kizárólag kézműves söröket csapolt. Ez azt jelenti, hogy évekig Berlinben élt? Nem, tulajdonképpen én folyton csak kijártam Berlinben. Régen havonta jártam ki egy pár napra. Berlinben most éltem az elmúlt 1 évben csak. Bar Dániel angolul felsőfokon, németül középfokon beszél, felesége, akivel 6 éve él házasságban, gasztroíró és szakácskönyvszerző. Első házasságából született egyik fia egyetemista, másik fia középiskolás, de jelenlegi házasságából van egy 5 éves kislánya is. Magáénak mondhatja a tiszteletbeli sörfőzdés díjat, amit a Kisüzemi Sörfőzdék Egyesületétől kapott. Hobbija a kertészkedés, az olvasás, valamint az úszás és a jóga. Minden stimmel. Ha minden helytálló volt az életrajzi adatokat illetően, akkor már csak alig 10 másodpercre kérem a türelmét önnek is, illetve nézőinknek, hallgatóinknak is, jönnek támogatóink, aztán pedig beszélgetünk mai témánkról, a sörről, és annak meg annyi kulturális árnyalatáról. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Utazzon az OTP Travellel Közép- és Dél-Amerika ősi birodalmaiba. Ebben a mai podcastben arról beszélgetünk Bar Dániellel, az Aranyfolyam, a Sör életrajza című könyv szerzőjével, hogy hogyan lett a sörből több ezer éven át kultúrát, vallást és közösséget formáló erő, és hogyan torzul minden, ha hiányzik használatának kulturális kerete. Ön egyszerű sörkedvelőként kezdte megismerni a sörvilágát, vagy mi vitte rá arra, hogy ennyire elmélyüljön a sör történetében és világában, ahogy azt könyve egyébként tanúsítja is? Engem nem kifejezetten érdekelt a sör, ittam sört régen a kocsmákban, mert nem volt jobb ötletem, de amúgy, amikor megkaptam az első megbízatást, hogy írjak sörről, akkor én is úgy kezdtem, mint az olvasóim, tehát semmit se tudtam róla. Azt gondoltam, hogy a sör az a kőbányai sör, és azt sem igazából tudtam, hogy vannak ízei. Az, hogy keserű, azért azt csak tudta. Hát igen, de a lágersör egy nehezen behatározható íz, mert ugye ezek az olcsó lágerek még csak nem is igazán keserűek. Majd amikor megkaptam a megbízatást, hogy erről írjak, akkor a Váncsa-féle nyilvános tanulás módszerével álltam hozzá, és minthogyha tényleg egy szabad egyetemen lennék, először a Heineken szakemberei körbevittek a létező magyar sörgyárakon, megmutatták, hogy kell sört kóstolni, elmagyarázták, milyen ízek vannak benne, ami külön vicces, ugye, mert hogy magától nem nyilvánvaló, hogy milyen íze van, de például ott
ott tudtam meg azt a titkot, hogy a helynek ennek banán íze van. Miért, hogy az ember issza, akkor nem jön, hogy ennek banán íze van? Nem, mert alapvetően kell hozzá egy kóstolói tapasztalat, hogy az ember felfedezze a banániszt. Szóval elkezdtek ugye körbevinni, megtanítottak az ízhibákra, van egy nagyon vicces bőrönd a sörkóstoló kezében, egy állítólag nagyon drága bőrönd, ízhiba mintákkal. Van benne macskapisi íz, van benne perlevél-íz. De ezt hogy kell értsem, hogy gyárlátogatás során kezébe adták az ízbőröndöt? Kinyitnak egy bőröndöt, ott van 32 fiala, és mindegyikhez ott van, hogy melyik ízhibaval ellátott kis folyadék van benne, és az ember elé raknak egy pár pohár sört, és mindegyikben más ízhibát csöppintenek. És miért kell a sörbe ízhibát csöppenteni? Azért, hogy az ember megtanulja ezeket felismerni, mert egy sörkóstolónak ugye hagyományos esetben az alapvető szerepe az, hogy kiszúrja, hogy mi baja a sörnek. És ha az ember jól felismeri mondjuk a kartonízt, akkor egy szakértő meg tudja mondani, hogy ja, igen, nem tartották be a fehérje pihenőket, vagy valami szakmai dolgot meg tud mondani, hogy hol szúrták el ezt a sört, amitől ilyen íze lett. Jól belecsöppentünk itt a téma közepébe, de én szeretném az elejéről kezdeni, mivel ezek szerint ön is majdnem a nulláról kezdte megismerni a sörvilágát. Kezdjük mi is az alapoknál. Mit nevezhetünk egyáltalán sörnek? Hát ez egy nagyon érdekes kérdés, nincsen erre hivatalos meghatározás. Tulajdonképpen minden sör, ami nem bor, tehát nem gyümölcsből vagy szőlőből erjedt, és minden sör, ami nem párlat, tehát nincs lepárolva, és persze van benne alkohol. Körülbelül ennyi a meghatározás, ugyanis a sör egy olyan végtelen tágas világ, amiben minden belefér, rengeteg sörbe például nincsen maláta, nincsen komló, amúgy nincsen alkohol, ugye olyan is van. Szóval bármi lehet sör, kivéve a bor meg a párlat. Az Aranyfolyam a Sör életrajza című könyvében voltaképpen nem a sör történetét írja meg, mert ahogy fogalmaz, a sör valójában tükör, amelyben az emberiség saját történetét láthatja viszont. A sörben miért kevésbé az ital, mint inkább az emberiség története az izgalmas? Amikor jött ez a felkérés, hogy írja a könyvet, ez volt a legnagyobb motivációm, hogy utána nézzek azoknak a felületes, valószínűleg 19. századi újságírók által kitalált blikfangos marhaságoknak, amiket 5 évvel azelőtt még én is igazságként adtam elő. A legegyszerűbb ilyen a sör kialakulása. Sör kialakulása ezt egy ilyen nagyon vicces jelenetként képzeli el a mai napig tulajdonképpen a sör irodalomnak a jobbpofábbik része. A hanyag sumér paraszt kint hagyta a gabonát az esőben, az megázott, és akkor elkezdett malátázódni, és akkor gyorsan kenyeret sütött belőle, hogy ne vesszen kárba, majd valahogy a kenyér is elázott, és elkezdett erjedni, és abból alkoholos ital lett. Tehát tulajdonképpen számos véletlen tulajdonítják, de valószínűleg ezt egy újságíró találta föl a két Fleckert valamikor a 19. század elején a szórakoztató újságírás hajnalán, és számtalan ilyen dolog van, ilyen felületes jobbpofa megoldások, amik beleépültek a hivatalos sörtörténelembe, és ezek egy idő után nagyon elkezdtek bosszantani, és azért utána jártam, hogy valójában mi is lehet az igazság, ami végtelen útat nyitott meg előttem. Már az a könyvében található kérdésfeltevés is érdekes, hogy tudniillik a sör találta fel az embert, vagy az ember találta fel a sört, hiszen maga a fermentáció, azaz az erjesztés mikroorganizmusok segítségével jóval régebbi, sőt, bizonyos értelemben az evolúciónk egyik feltétele volt. Tehát akkor lehet azt mondani, hogy előbb volt a sör, mint a civilizáció? Ezen tényleg hosszan el is időztem, mert ez engem is végtelen izgatott. Ugye itt van a másik nagy leegyszerűsítés, hogy az ember azért telepedett le, hogy mindig hozzáférjen a sörhöz, amit útközben ugye nehéz főzni. Gyakorlatilag én ehhez képest sok forrásaimból arra a következtetésre jutottam, hogy ez egy csöppet sem igaz, az ember nem ezért telepedett le. Ez kísérője, tehát a sumer nagyüzemi sör, ami a sörnek egy késői változata, az valóban eredménye a letelepedésnek, de a sztori ennél sokkal régebben kezdődik, és a sör a még felismerhetetlen kőkori erjesztett gabonalé, amire nyilván ma senki nem mondaná, hogy sör, de hát kategóriailag oda tartozik, és az bizonyára szerepet játszott az emberé válás során, persze nem a biológiai emberé válás során, hanem inkább abban az értelemben, hogy az ember szelleme hogy lépett ki az állatvilágból, tehát hogy lett ember. És itt konkrétan a sörnek a tudatmódosító szerepe játszott szerepet a vallások kialakulásában, és amúgy meg nyilván az emberek közti kommunikációban is, a ritusokban. Ezt majd még részletezzük, de milyen lehetett az emberiség első söre, az őssör, és mikor került ez elő?
Az európai őssör az egy mézsör volt, és az egyetlen... Mézsör, az az egyetlen fajta sör, ami magától is megterem. Ez azért lehet az őssör, mert hogyha kifolyik egy kis méz mondjuk egy pocsolyába, és rásüt a nap, akkor egy nap múlva abból kb. Mézsör lesz, mert a méz ugye nem erjed meg magában, mert túl sűrű. Viszont, hogyha felvizezzük, akkor megszállják a vadélesztők, elkezdik megenni a cukrot, széndioxidot termelnek, és ott tulajdonképpen egy mézsör születik. Ezt az ember véletlenül megtalálhatta az erdőben, és megkóstolhatta. Ez a mézsör egy édes ízű sör volt? Ellenkezőleg a méz tökéletesen le tud erjedni, semennyi cukor nem marad benne, mert minden cukrot megesz az élesztő, széndioxidot és alkoholt csinál belőle, tehát ez leginkább savanyú volt, de a mézre emlékeztető ízű savanyúsága volt. Egy nagyot ugorva, mikor és miért lett a sör legfontosabb alapanyaga az árpa? Miért nem mondjuk a búza, vagy a rozs, vagy a kukorica? Az árpa az különösen alkalmas a sörfőzésre, mert az árpa belső szerkezete különösen alkalmas a sörfőzésre, viszont nem annyira alkalmas a kenyérre, de ettől függetlenül az összes többi gabonából is készül sört. A történelem során szinte mindenből csináltak sört, ugye az amerikai pilgrimek, az alapítóatyák sütőtökből csináltak sört, de a középkorban babból, mindenből, amiben egy kis cukor van, és le lehet erjeszteni, abból már csináltak sört. Afrikában mai napig rengeteg cirókból készült sör van. Érdekes. Ahogy a könyvében egyébként írja is, a gabona és az erjedés együtt formálta a civilizációt. Lehet tehát úgy tekinteni a sörre, hogy az ember azért kezdett gabonát termeszteni, mert inni akart? Nem lehet, mert a legősibb sörmaradványokat éppen most a kutatók 14 000 évesre teszik, és a Szentföld környékén a Natúfinak nevezett kultúrának a temetkezési barlangjában találták meg, mikroszkopikus maradványok formájában, ugyanis belekapargattak azokba a lyukakba, amik a sziklapadló alján voltak, és azoknak az alján találtak sört, tehát hogy tulajdonképpen... És hogyan azonosították, hogy az, amit találtak, az sör? Árpa és fermentált. Azt hiszem, ezt a két dolgot tudják kimutatni, tehát igazából nem sört találtak, hiszen az 14.500 évvel ezelőtt elpárolgott, vagy megitták, vagy nem tudom, a maradék is elpárolgott, hanem erre utaló jeleket. Amikor azt állítja a könyvében, hogy a sör a történelem folyamán egyszerre volt vallási szertartás, táplálék, fizetőeszköz, gyógyszer és közösségi élmény, ezekre milyen bizonyítékokat talált? Mikor és milyen helyzetben volt a sör például fizetőeszköz? Amikor Gusztáv Adolf svéd király éppen azon volt, hogy felgyújtsa Münchent a 30 éves háborúban, akkor elfogadott 200 000 liter sört cserébe, hogy meghagyja a Münchent éppen, és ne gyújtsa föl. És mely időkben és miért volt a sör biztonságosabb, mint például a víz? Ugye a középkori város Európában végtelen egészségtelen hely volt, nem volt rendes csatornázás, a nyílt színen folyt le a csatornavíz, ez összekeveredett az ivóvízellátással, és folyamatos népegészségügyi kockázatot okozott. Például a Metzi Szent Arnold úgy fékezte meg a vérhasjárványt talán valahol egy dél-franciaországi városban a 13. században, hogy elkezdett ingyen adni sört. Hát ugye azt mondta az embereknek, hogy hagyjátok abba a vízivását, mert ez okozza a bajt, nem hittek neki, és akkor elkezdte ingyen adni a sört, akkor persze hajlandók voltak azt elfogyasztani, és vége lett a járványnak. Az ön könyve tele van meglepő történetekkel, részeg elefántokkal, indián szertartásokkal, londoni sör áradással. Volt olyan történet, amelynek ön sem akarta hinni az igazságtartalmát, amíg utána nem járt? Például ez a londoni söráradat is tényleg egy elképesztő esemény volt, amikor a porter sör aranykorában egyre nagyobb fából készült tankokat építettek a porter sörfőzdék, a profit hajszolása véget, és a végén ezek már olyan hatalmasak lettek, hogy nagyobbak voltak, mint egy ház, és amikor egy ilyen elpattant a dongája, és kiömlött a sör, abból egy olyan katasztrófa lett, hogy ledöntötte a sörfőzde dupla téglából épült falát, és elsodort egy kis londoni utcát. Olyan 18 házzal, és volt vagy 40 halálos áldozata. A tank azonban a sört érlelik, tehát ott van egy pár hétig, és abba belefér 10 000 hektoliter, vagy ilyesmi, és ha az összetörik, az tényleg egy katasztrófát okoz, és okozott is. És mondom, halálos áldozatokkal jár a katasztrófát. A korabeli sajtóban erről rengeteget írtak amúgy, hogy a gyászoló ír család ott a koporsóval együtt kiöntött az ablakon a fekete sör, meg egy nagymamát, aki teázott a kislányával, szóval szörnyű szívfacsaró jelenetek voltak. Ugye a plusz
szomorú benne, hogy semmiféle eljárás nem indult az ügyben, mert akik odavesztek, azok nyomorult ír bevándorlók voltak, és őket nem védte a jog. Viszont a sörfőzdék ebből megtanulták, hogy hát azért minden nem lehet, tehát a méretben meg le kell állni. A sör napjainkra nem lett túlságosan leszűkítve egyetlen szerepre, a puszta élvezeti értékére, illetve hát a bódító hatására? Én azt mondom, hogy le lett egyszerűsítve egy gyorsan forgó fogyasztói tárgyra, amiből 1 millió van a polcon, maximum azt különbözteti meg, hogy ebben van egy kis alkohol, de ugye nem túl sok. Szerintem ez amúgy nyilván egy elég szomorú vége a sör történetnek, hogy egy unalmas dobozos termék lesz egy végtelen szupermarketben, a Nutella és a joghurt között, de nagyon látszik a sörön ez a kiheréltség, az a sör, amiket mi szoktunk inni, ugye általában, ami jut az átlagembernek, ez a világos lágersör egy nagy magyar sörfőzdéből, az mindentől meg van fosztva. Persze az ember nagyon igyekszik és bevág bele 8-at, akkor be is rúg tőle, de ugye a berugásnak millió fajtája van. Az olcsó sörök hosszú iszogatásától való berugás aztán az egyik legügyetlenebb fajtája a berugásnak. Szerintem inkább egy olyan szerepe maradt ennek a lebutított modern sörnek, hogy része a fogyasztói társadalomnak, és az ebben való visszaélés, tehát a túl sok olcsó sörivása, az egyfajta ilyen válaszreakció a fogyasztói társadalom elvárásaira, ami azt várja el, hogy fogyasszál rendesen, ugye ha sok pénzed van, akkor fogyasztasz majd drága viszkit, vagy finom magyar borokat, vagy nem tudom micsodát, kézműves kenyeret, meg ilyesmit, de nincsen sok pénzed, és amúgy nincs is túl sok kultúrád, de a sörrel nem lehet baj. Én úgy érzem, hogy ez a fajta ilyen olcsó sörök hosszú fogyasztása, ez egy ilyen krízis reakció a fogyasztói társadalom vállalhatatlan kihívásaira. Na, és például nagyon érdekes az identitás. Annyira vágyik az ember, hogy az identitásra, és annyira tudja, hogy a sört ezt erre lehet használni, hogy például 20 évezet hallottam ilyen beszélgetéseket, hogy valaki mondjuk a Borsodira esküszik a Dréherrel szemben, vagy a Sopronira a Borsodival szemben, vagy ilyesmi, azért, mert ő Diósgyőrbe született, vagy azért, mert a Soproni szponzorálja kedvenc koncertjét, miközben jól tudjuk, hogy a sörök között nincsen nagy különbség. Ezek nagyjából ugyanolyan ízű sörök, mert így néz ki a modern ipari sörfőzés, hogy nincsenek igazán nagy karakterek, mindig kb. Ugyanaz, de ő megesküszik rá, hogy a Borsodi iszonyú jó sör, a többi meg nagyon rossz. Ugye ennek csak azért van értelme, mert ő identitást merít abból, hogy ő azt szereti, avval azonosul, mint egy foci csapattal kb. Tehát ilyen módon ott van az identitásképző ereje is. A sör története valójában a szabadság története is, ezt is öntől, illetve a könyvéből tudom, mert ahol jó sört állítottak elő, ott gyakran pezsgő kereskedelem, polgárság és szellemi nyitottság is kialakult. Véletlen egybeesés ez, vagy valódi összefüggés? Szerintem abszolút valódi összefüggés. Tehát ugye a jó sörhöz jó fogyasztó kell, és mindig a középréteg a jó fogyasztója a sörnek. Az európai történelem során legalábbis ők váltak a sör igazi jó fogyasztóivá. És amikor ezek a rétegek erősek, akkor jól megy egy polgári társadalomnak, és akkor valószínűleg jó sört is főznek. Ennek a vízhangját látjuk a mai napig Csehországban, hogy random bemenjük helyekre, és nagyszerű sört adnak, és ezt hiányoljuk annyira itthon Magyarországon, mert nálunk ugye talán nem megy minden jó, és ez nem is a jelenlegi állapotot tükrözi, hanem inkább az elmúlt, nem tudom, évtizedet vagy évszázadot. Igen, tehát ahol van tradíciója annak, hogy ízléssel és kultúrával rendelkező emberek megengedhetik maguknak a rendszeres sörfogyasztást, és amikor ez egy életforma, amikor tudják, honnan jön a sör, tudják, ki főzte, nem a szupermarketbe veszik meg, hanem a kocsmába csappolva. Ezek mind olyan dolgok, amik egyrészt jóvá teszik a sört, másrészt arról tanúskodnak, hogy egy jól működő társadalom van mögötte. Azon viszont meglepődtem a könyvét olvasva, hogy a sörfőzés eredetileg női szakma, női tudás volt. Ez főleg abból a szempontból érdekes, hogy elveszítettünk-e valamit, és ha igen, mit azzal, hogy a sörfőzés később iparrá és férfiak által uralt szakmává vált? Hát én biztos vagyok benne, hogy sok mindent elveszítettünk ezen, ugyanis a sörfőzés női jellege, ez egy nagyon sokrétű dolog, és tényleg egészen addig tartott, amíg el nem lehetett kezdeni pénzt csinálni a sörből, és amint el lehetett kezdeni pénzt csinálni a sörből, a férfiak átvették a hatalmat. Azt tudjuk, hogy Európában az elmúlt 1000 évben a férfiak dominálják a közéletet, meg a gazdaságot, meg mindent, és nem nagyon szerették volna, ha a nők önállóan pénzt tudnak keresni, és önállóan jobban értenek valamihez. Talán ennek a legtovább élő példája
példája az angliai alewife nevű jelenség, hogy Angliában még az újkorban is meg volt engedve, hogy egy özvegy, vagy más módon egyedülálló nő sört főzzön, és ezzel saját bevételre tegyen szert. Ezt azért tudjuk, mert ez egy hatalmas kivétel, mert általában ilyen nem volt megengedve a nőknek. Ugyanis addig volt a nőké a sörfőzés, amíg az egy háztáji tevékenység volt, mint a húsleves főzése, vagy a lekvár befőzése. Az is igaz, hogyha még mindig háztáji módon a nők főznék a sört, akkor nem lehetne sörözni a sörözőkbe, mert oda kell egy biznisz, ami ezt ellátja, és mindenki keres rajta, és ennek a biznisznek a felépítésében a középkor óta a férfiak vesznek részt, de az biztos, hogy van egy ősi spirituális köze a nőknek és a sörnek egymáshoz, amit talán leginkább a sumérokhoz lehet visszavezetni. Ugye mind a kettő a termékenységgel kapcsolatos, tehát tulajdonképpen az emberi termékenység jelképe a nő, a gabona, a földek, a természet termékenysége és a jelképe, meg a sör, és akkor itt hozom be ezt az egyik legviccesebb találatomat, hogy az a nagyon megunt, közhelyes, 80-as évekbeli kifakult posztereken megjelenő sör és Didi párosítás, amikor a nagy keblű bajor menyecskék jönnek a 10 krilli sörre, és hogy ugye a legízléstelenebb hirdetései a sörnek mindig nagy keblekkel próbálják ezt párosítani. Na, azt tulajdonképpen a sumérok találták föl. Ők ábrázolták először, hogy a kettőnek mélységes köze van egymáshoz a szimbolikus térben. Ugye a Didi az az emberi termékenységnek a szimbóluma, a sör pedig a természet termékenységnek a szimbóluma, és mind a kettő egy nagyon is kívánt cél volt. Ezt ma már szexizmusnak mondanák, nem? Igen, szexizmusnak tűnik, pedig inkább csak egy ősi mitikus gondolkodásnak a mai napig vízhangzó árnyéka. Persze a suméroknál ezt még nem hívták szexizmusnak, ez még művészetnek hívták. Na most a komló megjelenése alapjaiban változtatta meg ugye a sör, de hogyan kerül ez a nyugtató hatású kolostori gyógynövény, mint a komló, a középkori sörbe, és miként válik ebből az összeházasításból a sörtörténet egyik legjelentősebb kulturális fordulata? A komlót a sörfőzők akarták. Ugyanis a komló egy olyan dolog, ami a sörbiznisznek tett nagyon jót. A népek torkán lenyomni nagyon hosszú ideig tartott. A komló ugyanis keserű, kellemetlenül keserű. Ugye Hildegard von Bingen, a híres középkori sztárapáca, Ruppersbergi apátnő, írta az első értekezést a komlóról, amiben leírja azt is, hogy a komló fertőtleníti az italokat, de férfiak számára nem igazán ajánlott, mert elszomorít, melankóliát okoz, plusz ugye mondtam keserű, tehát igazából a komlót senki sem szerette, de a sörfőzők remélték tőle azt, amit végül meg is kaptak tőle, hogy tartós lesz tőle a sör. És ezért lenyomták a torkunkon, és elfogadtuk ezt a keserű ízt. Mert egyébként a sör addig nem volt keserű? Nem, a sör onnantól lett keserű, hogy belekerül a komló, mert előtte az úgynevezett gruittal fűszerezték a sört. A gruit egy gyógynövénycsokor volt, amit az egyháztól kellett megvenni, és ebben már volt egy kis komló, de volt benne vadrozmaring, meg fenyérmirtusz, meg olyan dolgok, amikről már nem nagyon hallottunk. Ezek mind ilyen nedves lápos területeken termő gyomnövények voltak, és ezekben már volt egyfajta csersavas jelleg, de alapvetően a savanyú édes dinamikára épült akkoriban a sörízlés, mielőtt megjött volna a komló, ami egyértelműen átvitte a savanyú keserűbe. És mondom, ez az áttérés a komlózásra az egyértelműen a sörfőzdék és a sörfőzők érdeke volt, akiknek elemi érdekük volt az, hogy a sör jobban eltartható legyen. Ugyanis a komlózás rendes feltalálása előtt a sör 1-2 hét alatt megromlott, ami nyilvánvalóan teljesen lehetetlenítette a vele való kereskedést, már pedig kereskedésre nagy igény volt, pláne a Hanza városokban, Észak-Németországban, ahol amúgy feltalálták ezt a komlózott sört, pont azért, hogy hajóra rakhassák, és eladhassák egy országgal arrébb, mondjuk Hollandiában például. Úgyhogy bizony sokáig tartott, de végül sikerült, és óriás bizniszt csinált a sörfőzésben. És a komlóval a sör elvesztette ezt a mindenki saját receptje jellegét, és közös, tehát ilyen tanulható tudássá vált, vagyis kultúrává? Így van. Bár a komlózás technológiája nem egyenlő azzal, hogy belerakod a komlót. A komlót 1,5 óráig kell főzni a sörlében, ahhoz, hogy kiadja azt az értékes anyagot, amiben az összes antioxidáns és antiszeptikus anyag van, ami hosszan eltarthatóvá teszi a sört. Ráadásul egy másik üstbe kell csinálni, meg valahogy kezelni is kell. A lényeg az, hogy nagyon sokáig tartott, mire pontosan kitalálták a komlózásnak a célra vezető módját, és onnantól fogva viszont be kellett tartani ezeket az eljárásokat, hogy tényleg jól működjön a komló. Ez valóban homogenizálta a sört.
és olcsósította. Ugyanis azelőtt, ha az ember később akart eladni a sört, akkor nagyon föl kellett emelni az alkohol szintet, amiben az nagyon sok gabonát, nagyon sok malátát kellett használni, ami jó drága. Viszont a drága maláta, drága gabona helyett a komló tartósította. Így a könnyen iható, olcsó sörök is hosszabb távon tartósabbak lettek. De akkor ez azt is jelenti, hogy a sör ízét sokszor inkább a technológia, mint a fogyasztók ízlése alakította. Tehát a sörfőzők döntötték el voltak éppen, hogy mit szeressenek az emberek, és nem a fogyasztói ízlés diktált. Ebből viszont következik az a kérdés, hogy volt olyan korszak, amikor a technika többet adott a sörnek, mint amennyit elvett tőle, vagy minden modernizációs fordulóponttal valami elveszett a sörből? Nem. Itt van például ez a komló rakétának nevezett kis tárgy, ami kifejezetten arra való, hogy a komlóból még jobban kiheszedje az ízeket. Meg egy csomó más technológiai újítás, például, hogy az alkoholmentes sörök is egyre újabb komoly technológiai megoldásokat kapnak, amivel ma már tényleg nagyszerű ízű alkoholmentes söröket lehet csinálni. Egyébként mostanában egyre inkább olyan technológiai újítások vannak, amelyek ezeket a luxus igényeket elégítik ki, de mondjuk az elmúlt 50 évben inkább olyan technológiai újítások voltak, amelyek a jövedelmezőséget segítették, tehát a sör készítését tették egyre olcsóbbá és olcsóbbá. De ez nem jelentett az, hogy valami mindig elveszett, így aztán a sörből? Abszolút azt jelentette, a sör ízéből. De a pénz egyre több lett benne. Tehát attól függ, hogy mit nézünk. Ha van egy ideális sör a szánkban, ahhoz képest egyre olcsóbb ízű, egyre gyengébb, egyre vacakabb sör lett. De ugye a sör az nem csak egy dolog, ami a szánkban van, hanem a sör egy termék, ami a kapitalizmusnak egy erős szereplője, és tulajdonképpen nagyon sokan azt gondolják, hogy teljesen mindegy, hogy mit iszol, a lényeg, hogy megittad, kifizetted, és egy cég nagyon-nagyon sok pénzt keres bele, amiből nagyon-nagyon sokat leadózik. És ugye a történelem során számos állam volt, melyeknek a bevételének a fele a sörfőzők adója volt. Aztán háborúkat vívtak a sörpénzből, függetlenségeket vívtak ki, stb. Tehát attól függ, honnan nézzük. Érdekes fejlemény volt viszont, és ezt megint a könyvéből tudom, hogy mintha a sörfogyasztók, de legalábbis a legöntudatosabb képviselőik a múlt század, tehát a 20. század végén, vagyis az 1980-90-es években fellázadtak volna az ipari sörgyártók ellen, így megjelentek a régi új sörök és főzési eljárások. Mi volt ez? Egy újabb evolúciós technológiai ugrás előre? Lehet mondani, hogy az volt, végül is az lett belőle, tehát ez az úgynevezett sörforradalom, Amerikában Microbrewery Revolutionnek hívják, nálunk inkább kézműves sörforradalomnak. A lényeg tényleg, hogy újkor köszöntött a sör világára. A házi sörfőzők tulajdonképpen fellázadtak a nagyüzemi elnyomás ellen. Ez főleg Amerikában értelmezhető, ahol vacak és ízetlen sörök voltak az egész kontinensen. Mi sose voltunk olyan mélyen, hiszen ugyan lehet, hogy itthon ízetlen vacak söröket ittunk, de mondjuk 2 határral arrébb már ott a cseh és a bajor sörkultúra, mindenki ívott májó német sört, tehát sose voltunk olyan ínségben. Ott viszont kicsit ezzel az amerikai pionír hozzáállással, kicsit talán a hippi nemzedék természethez való visszafordulásával együtt ezek az emberek kezükbe vették az üstöt, a malátát és a komlót, és elkezdtek egy teljesen új sörvilágot felépíteni. Ezek tulajdonképpen klasszikus sörfogyasztóból nőtték ki magukat? Igen, egy sörfogyasztóból házi sörfőző lett, ami azt jelenti, hogy nem kereskedelmi céllal otthon 30-50-100 litereket főz, és ennek először a 70-es években kialakult egy ilyen nagy közössége kultúrája, amik aztán a 80-as években, amikor ezt a dolgot legalizálták, akkor elkezdett sörfőzdéket alapítani. És ebből született meg aztán a craft beer mozgalom? Így van, ebből született a craft beer mozgalom, ami azt jelenti, hogy kézműves sör, ami aztán Amerikában szökkent szárba, és tulajdonképpen a 2000-es években átjött Európába is, és addig Amerikában ezek már jól nagyra nőttek ezek a sörfőzdék, újra feltáltak a nulláról amerikai komlókkal, és egy teljesen másik dolog lett belőle. Viszont Európában is rengeteg embernek sikerült felnyitni a szemét arra, hogy a sör az nem csak egy ilyen olcsó innivaló, aminek nincs túl sok íze és nem túl ártalmas, hanem valóban egy olyan izgalmas gasztronómiai termék, ami versenyezhet a legjobb, legizgalmasabb borokkal, van helye egy étteremben, ahol az étel kísérőjeként lehet használni, meg tényleg gasztronómiai kalandozásra lehet használni. Arról már beszéltünk nem olyan régen, ugye, hogy a középkorban szerzetesek főzték Európa legjobb söreit, ma pedig multinacionális vállalatok uralják a sörpiac jelentős részét. Kérdés az, hogy mit veszített és mit nyert a sör ezzel a változással?
Körülbelül azt, amit az emberiség veszített és nyert azzal a változással, hogy egy középkori társadalomból egy modern fogyasztói társadalommá vált. Nyilvánvalóan teljesen eltávolodott a sörtermelés, a mindennapokból eltávolodott a közegünkből, tehát az átlagember azt se tudja, hol főzik a sört. El se tudja képzelni, hogy hogyan főzik, miből van. Szerintem egy átlag fiatalember nem tudja, miből van a sör, és nem is gondolja, hogy tényleg van valamiből. Csodálkozna, ha látná, ha bemenne egy sörre, hogy tényleg ott egy tonnányi gabonát mozgatnak, tonnányi malátát mozgatnak, ezt emberek tényleg néha lapátokkal bemennek az üstbe, hogy kiszedjék onnan a fölösleges cefrét. Miért? Ezek nincsenek egyébként automatizálva? De a sörfőzés nagyon automatizálva van. Ez egyik legnagyobb baj tulajdonképpen a magyar sörértéssel, hogy Magyarországon főleg ezek a nagyüzemi sörfőzdék termelik a sört, és ott alig dolgoznak. Tehát egy ilyen pécsi sörfőzdében dolgozik mondjuk 12 ember, de mondjuk a termelésen csak 4. Tehát, hogy, és ezek gombokat nyomogatnak főleg, meg néha egy csomagolást felbontanak, és beöntik mondjuk a komlószirupot a cefrébe. Bajorországban 28 000-en dolgoznak a sörbizniszben, mert a németek sokkal konzervatívabbak, a csehek egyenesen retrográdok, tehát azok utálják az újdonságokat, olyan öreg főzdék működnek Csehországban, hogy Magyarországon hozzá nem nyúlnának. A németek meg tényleg elképesztően konzervatívak, ráadásul Németországban 1000 sörszakmérnök végez minden évben, tehát egy hatalmas utánpótlása is van a sörben dolgozó embereknek, de az automatizálás az nem arról szól, hogy jó legyen a sör. Az automatizálás az arról szól, hogy kevesebb embert kell alkalmazni, streamline-oltabb legyen az egész termelés. Tehát, ha jól értem, akkor itt, amit alkalmaznak, az kevésbé a minőséget, mint inkább a termelékenységet helyezi előtérbe, míg a német söripar az meg sokkal inkább az aprólékos részletekre megy rá, hogy a sör minél sokrétűbb, sokszínűbb legyen. Igen, de nem állítom, hogy a németek csak jó söröket készítenek, de Németország alapvetően konzervatív, a német szakmák nagyon erősek. A mai napig olyan szakmai szervezeteik vannak, amik ülnek a szakmákon, és megmondják, hogy mi legyen. Ugye a Reinheitsgebot, a tisztasági törvény 1516, ami a német sörfőzés egyik alaptétele, azt a mai napig nagyon komolyan veszik. És ez a fajta automatizáltság, ez Amerikában jön, és a németek mindig ellentartanak ennek a nagyon áramvonalasított termelékenységi fétisnek, és azt gondolják, hogy mi így szeretjük csinálni, így tanultuk, erre van gépünk, a német gépipar megcsinálja ezt a gépet, és mi akkor sem megyünk át digitális képernyőről vezérelt mindenre, mert ez nem mindig jó. Ott nem ment végbe az a fajta felhigulási folyamat a sör ízében, ami úgy mindenhol máshol végment egy olyan újítás miatt, amit igazából csak logisztikainak gondoltak, és egy év alatt derül ki az, hogy ja, amúgy a sör íze is meglátszik. Ez a sör kiherélésének a története, hogy mindig csak egy apró kicsi részt spóroltak meg. Megspóroltak egy picit a komlón, megspóroltak egy kicsit a malátán, felgyorsították az erjedést, felgyorsították az érlelést, és mindig, amikor egyesével megnézik, figyelj, 5%-kal kevesebb komló érződik, nem érződik semmi. Egy év múlva 5%-kal kevesebb maláta, 5%-kal gyorsabb érlelési idő érződik, egyik se érződik. De együtt az egész 15 év alatt, 25 év alatt, ha mindenből lecsípnek egy ilyen picit, na az már érződik, így jön létre az olcsó nagyüzemi sör, amit nem igazán részszagasztrómjának, tehát nem lehet úgy élvezni, mint egy igazi cseh lágersört, vagy egy konzervatív német pilszet. A könyv alapján olyan érzésem támad, hogy minden korszak azt a sört főzte, amely leginkább hasonlított önmagára. Ha ez igaz, akkor milyen a 21. század söre? Tehát nagyon kétarcú, tehát egyrészt gyártósorról leugrott, homogén, olcsó, lélektelen műanyag cucc, mint ahogy a 21. század. Másrészt ott van az ellenkultúra, ami meg nagyon izgalmas, és perspektívikus, és kísérletező, hipster, újító, fúziókat tápláló, és folyton változó. De amit legfájóbban látok ebben, ez a társadalmi különbségek. Tehát az van, hogy a legtöbb embernek, aki nem ért hozzá, nincs rá pénze, egy nagyon szánalmas, üres innivaló jut, brandinggel feltöltve, és van egy ízlésbeli és anyagi elit, akinek viszont a világ minden izgalma ott van a keze ügyében, az interneten, vagy rendelhet, vagy akár odautazhat. Tehát, hogyha értesz a sörhöz, és van is rá pénzed, akkor a lábad előtt
hever a világ. És a legjobb söröket a legjobb söröket ihat, de itthon is hatalmas a sörkínálat, persze jó ára van, de el is utazhatsz Amerikába, Bajorországba, Csehországba, Londonba, Skóciába, stb. De ez ugyanúgy megvolt már a kolostorokban, ugye a Szent Galleni apátság ideális kolostor tervében 3 sörfőzde van, az egyik a drága sört főzi az apát úrnak és a vendégeinek, a másik a közepesen drága sört főzi a szerzeteseknek, és a harmadik pedig a maradék löttyöt a koldusoknak, átutazóknak, bárkinek, akinek csak a keresztényi szeretet miatt adunk sört, mert amúgy nem érdemli meg. Úgyhogy ez megvolt már az ókorban, középkorban mindig volt vacaksör, és mindig volt jó sör is. És mely országokat és régiókat tekinthetjük ma is a sör igazi hazájának? Ma szerintem Bajorország a sör központja, elképesztő, ami ott van. Tehát, hogy minden falunak van egy kicsi sörfőzde, de lehet az kolostori főzde, vagy polgári sörfőzde, és mindegyik csodálatos a maga nemében, és olyan szinten áthatja a mindennapi életet, a sör készítése, a szeretete. Nagyon gyakran a maga a polgármester, a sörfőzde igazgatója, tehát a hatalomba is úgy be van kötve a sörfőzde. Rengeteg komlót termesztenek Bajorországban, és vannak ezek a falvak, ahol komló illatú a levegő, és mindenki komlót termeszt. A Szüret környékén, amikor ugye ezt levágják, meg így száll a levegőben, alig lehet levegőt kapni a komló illattól. Milyen illat a komló illata? Csodálatos. Leginkább ugye a marihuánához hasonlít, hiszen annak a legközelebbi rokona, tehát ez a 2 növény, egy kis család 2 tagja, ugye ilyen nagyon zamatos, fűszeres, fahéjas, és én nem tudom, tehát amúgy nagyon sokféle komló is van, és mindegyiknek más az illata, nagyon aromás, nagyon fűszeres. És lehet beszélni nemzeti sörízlésről? Tehát milyen sört kedvel leginkább mondjuk egy német, egy cseh, egy brit vagy egy magyar sörivó? Abszolút lehet beszélni nemzeti sörízlésről, ami persze folyton változik is, de ugye a britek nagyon különböznek tőlünk, mert ők az éleket kedvelik. Például egy londoni fiatalember simán lehet, hogy lágert iszik egész életében, de mondjuk egy hagyományos. A láger sokszor emlegette, az mi? A láger annyit jelent, hogy alsóeresztésű, tehát ez az, amit a bajorok a 19. században találtak fel, alsóeresztésű, hidegben erjedt sör. Ez az úgymond kicsit ízetlen a mi típusú sörünk, míg az él, ami melegben erjed, az egy sokkal ízesebb dolog, melegben az élesztők gyümölcsösebb ízeket csinálnak, tehát annak ilyen tényleg sokkal könnyebben értelmezhető gyümölcsös ízei vannak. Az angolok például inkább azokat szeretik. A csehek, meg ugye a bajorok, azok a lágerbe hisznek, illetve a csehek abszolút, a bajorok tényleg mindenfajta sörbe hisznek, ugye például a búzasör, az egy él. Annak ott vannak a csodálatos gyümölcsös ízei is. Ugye a búzasör is nagyon banános, szegfűszeges, fahéjas, csodálatos ízekkel rendelkezik. Szóval abszolút vannak nemzeti sörízlések. Bár persze kicsit elhomályosodtak az elmúlt időkben, amikor az a globális sör mindent leuralt, de azért van ez a Foreign Extra Stout, a Guinnessnek az ilyen fekete, erősebb söre, meg ezeket az ilyen régi típusú erősebb portereket Jamaikában isszák. Az oroszok a nagyon fekete, nagyon édes, nagyon alkoholos söröket szeretik, miközben most, amikor Berlinben vittem a kocsmát, kiderült, hogy az oroszok valójában, legalábbis az ott élő oroszok, valójában a paradicsomos savanyú sört szeretik, úgyhogy ott meg olyat főztek nekik. Itt van az alkoholmentes sör, mint korunk forradalmi sörterméke. Ez valóban sör, vagy már egy másik ital? Ez sör, abszolút sörfőzdék csinálják, csak valahol eljátszanak vele egy viccet, amitől az alkohol elmegy. Valami centrifugában keverik, de van olyan is, ahol az erjedést állítják meg különböző eszközökkel, meg van olyan élesztő, amit ugye az élesztő engineering, amivel annyi mindent lehet csinálni, mióta genetikailag össze-vissza szabdalják az élesztőt, de olyan élesztő is van, ami nem termel alkoholt, vagy nem annyit, vagy csak nagyon keveset. Szóval igen, ezek abszolút sörök. És ő hová sorolja a mindenféle gyümölcs aromákkal készített, sörnek nevezett italokat? Az ízlésem egy kicsit tiltakozik ellene, nem egy szép megoldás, viszont az elmúlt években, amikor azon gondolkoztam, hogy mit is adott a új magyar sörkultúra, a európai sörkultúrának, vagy mi benne a különleges, és igazából arra jöttem rá, hogy ez a magyar különlegesség. Van az olcsó alaplágerünk, és belerakunk 12 féle gyümölcsszirupot, és így lesz a meggyes, a ribizlis, ezt mi találtuk fel. És hatalmas siker lett, és hatalmasan nagyon működik. Ez körülbelül úgy viszonyul egy ilyen igazi, belga, gyönyörű gyümölcsös lambikhoz, mint az a Jézuskép felújítás, amikor ilyen kis pont-pont veszőcskére egy néni önhatalmulag felújított egy freskót. Az a Jézus Krisztus renováció, igen. Tehát tényleg ez a gordiuszi csomó átvágása, úgymond. Csinálunk nektek gyümölcsös sört, ha ez a feladat, hát beleöntöm én a szirupot, nem lesz abból gond.
Itt akkor most megpihenünk egy kicsit, de még bőven van a témában kibeszélnivaló. Támogatóink bejelentkeznek, és egy rövid figyelemfelhívás után mindjárt folytatjuk. Fedezze fel az OTP Travel körutazásain Közép- és Dél-Amerika ősi kultúráit, a maja és inka birodalom lenyűgöző örökségét. OTP Travel. Gurul, suhan, viháncol a kék. Idomul, öltöztet, tetszik, már szép. Te és autód így teljes a kép. Jól áll neked a boldogság kék. Új Nissan Micra. Ha nagy leszek, nekem is pont ilyenem lesz. Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! A feliratkozás nem pusztán technikai lépés, hanem az öndöntése arról, hogy ezekről és az ezekhez hasonló beszélgetésekről ne maradjon le. A Friderikus Podcast csatornára való feliratkozással ön azt jelzi, hogy szeretnék követni a tartalmainkat, és gondoskodik róla, hogy az új epizódjaink megjelenésekor azonnal értesüljön ezekről. Ez különösen akkor lehet fontos, ha ön egy-egy témakör folytatására is kíváncsi. Ha ez így van, a legkézenfekvőbb lépés a feliratkozás most. Kérem, ha még nem tette, kattintson egyet a képernyőnk alatt található gombra. Köszönjük! Folytatjuk a sörről szóló nyári beszélgetésünket Barth Dániellel, az Aranyfolyam, a Sör életrajza című könyv szerzőjével, a továbbiakban arról, hogy a sör története miként vezet el a kulturált használat, a közélet és a társadalmi önismeret kérdéseihez. Ön a könyvében fontos párhuzamot von a kultúra és az alkoholkultúra között. Alkoholkultúrán a kultúrál, tehát a kis mennyiségű ugye alkohol, adott esetben sörfogyasztást érti, gondolom. Nem kizárólag. Nem, mert mondjuk a vikingeknél az alkoholkultúrája arról szólt, hogy rendesen be kell rúgni. Egy viking akkor nem számított embernek, ha nem tudott rendesen inni, és úgy érezték, hogy ha teljesen elborítja az agyukat az alkohol, tehát istentelen berúgnak. Tehát az alkoholkultúrája sok irányba hat, leginkább arra, hogy csökkentse az alkoholfogyasztás veszélyeit, vagy elősegítse az előnyeit, de az előnyei, hogy micsodák, az ugye, mint mondtuk, változik korról korra. Minden esetre a vikingek nagyon szerettek a túlvilági szinten berúgni. De azt mégiscsak kihallottam az írásából, hogy nem az alkohol okozza a bajt, azon a véleményen van, hanem az alkoholhoz való kulturálatlan viszony. Ez a klasszikus eset, hogy nem a fegyverről, hanem az ember. Tehát, hogy igazából nem a sör, vagy akár a pálinka tesz alkoholistává, hanem egy kulturális probléma, ami bajt okoz. Az ember rosszul kezeli az alkoholt. Ugye ennek nagyon sok rétege van. Vannak például ősi ösztöneink az alkohollal kapcsolatban, hiszen sok 10 000 éve van hozzá közünk. Például ez a rohamivás, ami annyira jellemző. Ez a tipikusan mondjuk angol tinédzsereken látszik, amikor nagyon gyorsan isznak rengeteget együtt, és teljesen meghűlnek tőle. Ugye pont itt a buli negyedben ennek komoly negatív visszhangja is van. A magyarok nem isznak annyira így. Ez valamiért a brit fiataloknak a szokása. A rohamivás egy válasz a forrás szűkösségére és szezonalitására. Tehát ugye a rohamivás akkor kell, amikor lehullik mondjuk 10 gyümölcsfának a termése, és elkezd megrohadni. Viszont az holnapra már nem lesz ott, vagy más megeszi. Ugye ma majom is, meg egy csomó állat szereti. És oda megy az ember, az előember oda megy, és azonnal fölzabálja az összeset, tekintet nélkül arra, hogy az jót tesz neki, vagy sem, hiszen azt ő magában akarja tudni, azt a rengeteg tápértéket, ami ott erjed, és akarja az alkoholt, és persze rosszul lesz tőle, de ez egy ősi parancs. Az addig iszunk, amíg látunk. De ha nem az alkohol veszélyes, hanem az alkohol kultúrájának hiánya, akkor az ön megfejtése szerint miért hajlamos a politika, a társadalom újra és újra magát az alkoholt démonizálni, ahelyett, hogy a kultúráját próbálná fejleszteni? Ezt én nem tudom megmondani, hogy miért képmutató a társadalom, de az biztos, hogy van egy tudatossági szerződés a társadalomban. Vannak általunk elfogadható tudatállapotok és nem elfogadható tudatállapotok, és minden nem elfogadható tudatállapottól nagyon tartanak a társadalmok, és próbálják azoknak a létét befolyásolni. Aki piál, az bűnös, és gonosz, és azt be kell tiltani, míg azt megérteni, hogy miből áll egy alkoholkultúra, és mikor kéne a gyerekeknek ezt megtanítani, ami nem korai és nem túl késői,
Meg az, hogy az alkohol nem arra való, hogy a barátnőd legyen, vagy a pasid legyen, vagy a papod, hogy bevald neki a bűneidet. Nem erre van az alkohol. Hogyha valakinek senki nincsen, se pasia, se csaja, se papja, se egyetemi oktatója, se apja, se barátja, és mindenre az alkoholt próbálja használni, ott a tragédia. És ez nem olyasmi, aminek az alkoholhoz van köze, vagy akár a betiltáshoz, hanem ez egy sokkal mélyebb társadalmi probléma, és hogyha tömegével vannak emberek, akiknek nem jut közösség, csak az alkohol, akkor ott a baj, és hogyha az emberek nincsenek valódi emberi kapcsolatai, és nincsenek horgonyai az életben, akkor szinte mindegy, bármilyen anyagot fog választani arra, hogy helyettesítse a valódi szereplőket és a valódi kapcsolatokat, és ehhez még alkohol se kell. Ha önnek lehetősége lenne tanítani az alkoholfogyasztás kultúráját Magyarországon, mivel kezdeni? Történelemismerettel, gasztronómiai ismeretekkel, vagy egész egyszerűen önismerettel? Mivel kezdeném az alkoholkultúra tanítását? Tehát szerintem sörözéssel. Tehát leülnénk és iszogatnánk, és élőben tapasztalnánk meg, hogy milyen hatással van ránk a sör. Hogy mikor vettünk véget neki, vagy hogy hogyan folytatjuk, milyen itallal, vagy eszünk-e, vagy mikor megyünk haza, miről beszélgettünk. Tehát az is nagyon fontos része a sörkultúrának, hogy tudjad, hogy miről kell beszélgetni. Mert nem érdemes például végtelen bonyolultsági, erkölcsi, vallásfilozófiai okfejtésekbe bonyolódni, mert arra nem alkalmas a sörközi állapot. De ne is valami végtelen alantas témáról beszélgessél. Tehát meg kell találni a témát. Rengeteg végtelen számú jó téma lehet a sörözéshez, de nem lehet se túl fenkölt és bonyolult, hogy ne értsék meg, se túl ócsó és mindennapi és lehangolóan vacag, ahhoz, mert az elveszi az egésznek a hangulatát. Tehát a sör fogyasztásához, a kulturált söriváshoz nem minden téma passzol? Az biztos, hogy a sörben szerintem azért is tud nagyon jól elhelyezkedni a polgári kultúra, mert nagyon sok idő van benne. Tehát amíg, hogyha pálinkázol, akkor nagyon hamar berúgsz, és mondjuk ott van 5 perc hevült beszélgetés, és utána már csak magadat tartott szórakoztatón, kívülről nem vagy az. A sörben ez az időszak, az akár 1-2 órára is kinyúlhat, hogyha finoman sörözgetsz, hogy már kicsit felszabadult a beszélőkéd, kicsit elengedettebb vagy, és ha van ehhez kultúrát, be tudod hozni a pont oda jó témákat, tehát nem a Tesco-s csirke, és nem is a vallásfilozófiai értekezés, hanem valami a kettő közt, és nagyon sokáig tart az a rész, amikor felszabadult vagy, de még intelligens, és hosszan tudod szórakoztatni a közönségedet, és a közönséged is ideális állapotban hasonló helyzetbe kerül, és hosszan tud szórakoztatni téged, és ezért nagyon alkalmas arra, hogy egyfajta egyenrangú kommunikáció kialakulhasson. A személyes történetére már rátérve, ugye az ön ötlete volt a Főzdefest mozgalom is, ami 2011-ben indulva a hazai kézműves sörforradalom motorja volt. Ha jól tájékozottam, olyan fesztivál és közösségi kezdeményezés volt ez, amely először hozta össze a magyar kisüzemi főzdéket és a sörrajongókat, új ízeket, új szemléletet és teljesen új sörkultúrát teremtve. Annyit pontosítanak, hogy nem az én ötletem volt, hanem egy barátomé, de 3-an álltunk össze, hogy ezt megcsináljuk, és tulajdonképpen akkor már egy pár éve foglalkoztunk sörrel, és nagyon kevesen voltunk, akik értették, hogy mi van a sörrel. És hülyének néztek minket általában. Az volt az akkoriban a hozzáállás, hogy ne kóstolgass a sört, így áll. Mert aki kóstolgatja, az hülye. És mi akkor már ismertük is a főzdéket, úgyhogy 2011 májusában a Mixát térre meghívtunk 10 magyar főzdét, hogy hozzák el a sörüket. Ugye akkor még nem nagyon voltak izgalmas sörök, csak a legalapabb bajor láger söröket tudták hozni, viszont azt mondtuk nekik, hogy pasztörizálatlanul és szüretlenül hozzák el. Mert én tudtam, hogy ezek a legegyszerűbb sörök is nagyszerűek tudnak lenni, ha ideális állapotukba találkoznak a fogyasztóval. Így meg tudjuk mutatni a sör ősi eredeti báját, ami nem a fűszerezésről szól, nem az extra kromlókról, vagy a gyümölcsökről, vagy az eljárásokról, hanem a lágersörnek a leglényege, maláta, komló, frissen telített, gyönyörű, friss állapotban. És ez működött. És ezzel a Főzdefest mozgalommal hogyan sikerült több tízezres közönséget maguk mellé állítani? Ez abszolút egy sörfesztivál volt. Én akkor már a médiában dolgoztam, tehát volt ehhez valamiféle hozzáférésem, meg volt a blogom, aminek elég jó hozzáférése volt az Index címlapon, de magunk se tudtuk, hogy ez ennyire erős lesz. Látszott, hogy itt van valami mozgás, de hogy ez a mozgás ekkora lesz, amekkora lett, hatalmas lett. Az első Főzdefesten pillanatok alatt kiitták a csapokat, tényleg egy őrület volt. Na, ezt mi se gondoltuk volna.
Az ön sör iránti lelkesedése odáig jutott, ugye, hogy saját sörei, sőt, mint életrajzából megtudhattuk, söröző is voltak, ugye Berlinben, ahogy említette. Ekkor nem fordult meg a fejében, hogy nemzetközi márkát, mondjuk egy új világbrendet építsen, vagy ez sok minden további szükséges lett volna? Hát az elmúlt 15 évben szerintem minden megfordult már a fejemben. Építettem is tulajdonképpen nemzetközi márkát, de azért az nagy tanulás volt, hogy ahhoz, hogy bármilyen piacra értelmesen betörjél, mondjuk 1%-át a piacnak elérjed, ahhoz olyan irdatlan pénzek kellenek, amihez már nekem mindenképp kellett volna egy befektető, ami viszont nyilván a szabadság feladásával is jár. És egyben avval is jár, hogy az emberek le kell feküdni a piac szabályainak. Tehát egyrészt sok pénz kell hozzá, ami nem az enyém lesz, hiszen nekem nincs annyi pénzem, másrészt engedelmeskedni kell a piac szabályainak, amik elég fárasztóak és unalmasak. Úgyhogy én ilyen nagyon a periférián maradó sörbrendeket csináltam, amik tulajdonképpen ilyen új gyakorlatok, amiből megtudtam mi, hogy működik. Mennyire voltak jók az ön sörei? Nagyon jók voltak. Bár végén már annyira profi voltam, hogy kevésbé jó sört is sikerült csinálnom. Mert az van, hogy ahonnan én jövök a craft beerből, ott az alaptétel az, hogy valami csodálatos sört csinálsz, mert ahhoz értünk. Viszont amikor felfogtam, hogy a piac nem erről szól, akkor már tudtam olyan sört csinálni, amit nem csináltam, hanem vettem Csehországból, ami nem volt nagyon jó, csak pont arra volt jó, amire én a piacon szántam. Egy nagyon könnyen iható, alacsony alkoholtartalmú és nagyon jó áru cseh lágert vezettem be egy új néven. És akkor jöttem rá az, hogy itt minden stimmel, csak kéne még 1 milliárd forint, 10 alkalmazott, meg nem tudom, meg olyan üzletkötők, akik már 15 éve kibejárnak a Spártól, meg a Tesco-tól, meg a nem tudom. És az viszont már egy cégvezetés, és kevés köze van a sörhöz. De a Hopfenreich nevű kocsmám ott van Berlinben, azt 12 éve alapítottuk, és még most is nagyszerűen működik, illetve a Covid óta már kicsit azért köhög. Ez érdekes, hogy éppen Németországban hoz létre sörkocsmát. De Magyarországon is csináltam, csak azokból már kiléptem, és megcsináltuk az első nagy multi-tab bár, tehát ahol 27 csapon folyt a kézműves, ez volt az élesztő a Tűzoltó utcában, amiből én már még a Covid előtt kiléptem. Nem akar már továbbiakat? Nem igazán akarok, mert mélységesen felfogtam, hogy én így nem csak mást, mint a fogyasztói társadalom fogaskerekeit pörgetem, és megpróbálok embereket rávenni, hogy ezt igyanak, ne azt igyanak, drágábbat igyanak, jobbakat igyanak. Tehát bármi, amit csináltam, az igazából eljutott oda, hogy ahogy próbáltam sikeres lenni, úgy tagozódtam be a fogyasztói társadalom gépezetébe, ahol igazából nem akartam lenni. Én úgy mentem bele az egész sörbizniszbe, hogy szeretném megváltoztatni azt igazából, és ahhoz, hogy megváltoztasd, meg kell tanulni. Hogyha megtanultad, elkezdesz sikeres lenni, ha sikeres leszel, akkor már nem tudod megváltoztatni, hanem maximum felfogni, hogy nem sikerült, és kilépni belőle. És én ezt választottam. Ha egy nagyáruhás sörös polca előtt állunk, és ránézünk a tényleg végtelennek tetsző sörkínálatra, honnan lehet tudni, hogy melyik sör valóban a jó minőségű? Nincsen ilyen általános jel. Ismerni kell a söröket, de például mit tudom, a nagy csebbrendekben azért lehet bízni. Magyarországon leginkább azokban lehet megbízni. És egyébként nagyáruházban vásárol sört, inkább dobozosat vagy üvegeset választ, és miért? Én abszolút dobozos párti vagyok, sokkal jobbat tesz a sörnek, ugye, hogy nem éri fény, az nagyon jót tesz neki, a komlónak nagyon rosszat tesz a fény ugyanis. Lehet például egy sörszakértőnek kedvenc söre, vagy mint a bor esetében az évjáratot és a termőhelyet, sör esetében pedig mindig az adott főzetet kell megítélni? Nem, itt nincs ilyen, tehát a főzetek azért a nagy brandeknél általában egyformák. Lehetne, de nincs igazán kedvenc söröm. Az is igaz, hogy a sörök is változnak, mert az ember ízlése is változik egy picit, és ha valamiből sokat iszik, lehet, hogy megunja. Régen volt mondjuk a Rodenbeck Grand Cru, ami egy nagyszerű belga sör, ami kicsit ilyen balzsamecetes ízű, csodálatos, szép régies ízű alkotás, de a cseh söröket is nagyon szeretem, és tényleg szerintem helyet kell adni annak, hogy az ember ízlése változik, meg az is, hogy milyen pillanat van. Tehát például Londonban nem innék, ha mondjuk teszem azt a Pilsner Urquell a kedvenc söröm Londonban, akkor se innék azt, hiszen Londonban egy olyan csodálatos más sörkultúra van, hogy abból innék valamit, tehát afelé fordulnék, tehát a helyszíntől is változik. Viszont például Prágában meg nem innék egy, nem tudom, London Pride-ot, vagy valami angostus sör, mert azt lehet tudni, hogy a csehek nem igazán értenek ezekhez a felső eresztések, azt próbálják, nem annyira megy. A beszélgetés úgy kezdődött, hogy megkérdeztem, hogy éppen ma ivott-e már sört, mondta, hogy igen, egy kortyot, de milyen gyakran iszik sört foglalkozási ártalomként, mondjuk rá sem tud nézni,
túl a foglalkozáson, vagy éppen ellenkezőleg nem is hajlandó mást inni. Most ugye egy évet dolgoztam a berlini kocsmában, most rá se tudok nézni, ami nem teljesen igaz, rá tudok nézni, de nem nagyon vágyom már sörre. Pláne a hőségben én nem tudok nagyon sört inni. Hőségben nem tud? Nem, sajnos a hőségben fröccsre állok át. Hú, de rossz reklám, ez most itt a interjú legvégén. Sajnálom, ezért mondtam, hogy kiléptem a fogyasztói társadalom fogaskerekeiből, de most melegben én nem bírok sört inni, elnehezülök tőle, és pont az, amit szeretek a sörben, amit az előbb elmondtam, hogy másfél óráig is az ember nagyon szórakoztató társalgásokba tud részt venni, az hiányzik belőle, és engem megüt egy sör a hőségben. Tehát ezért... Kicsit kótyagos lesz tőle? Igen, és ezt nem annyira szeretem. Én meg a sörben pont azt szeretem, hogy kicsit megüt, és akkor olyan kótyagos az ember, de pár percen belül visszatalál az igazi önmagához. Én nem találok vissza. Én napközben sem nagyon szeretek sörözni, de ebédhez sosem iszom sört, mert én elalszom. És akkor mikor iszik sört? Esténként. Amikor nincs túl meleg. De hidegben bármennyi, tehát a tél az engem nem zavar. Hidegben szereti a sört? Meg egy nagyon furcsa szerzet. Igen, az nem zavar, hogy tél van. Nem úgy, mint a németek, akik ugye a vegbérrel a kezükben, tehát útisörrel a kezükben járják az utcát októberben, novemberben, sőt simán mínuszfokokban is. 2 villamos megálló közt végigmennek egy üveges sörrel, és azt iszogatják, na azt én sem bírom. A beszélgetésünk végére készültem egy rövid játékkal, nem tudáspróba lesz, és nem is vakkóstoló. Sokkal inkább kíváncsi vagyok arra, hogy mennyire tud meggyőzni engem, aki, hát finoman szólva sem vagyok nagy sörívó, ennél fogva nagyon nem is tudom, hogy milyen az igazán jó sör. Szóval, hogy mennyire tud meggyőzni engem a sörrel kapcsolatban. A további részleteket elmondom 10 másodpercnyi reklám után, addig bekészülünk a sörökkel. A valódi értékeket személyesen kell továbbadnunk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Utazzon az OTP Travellel Közép- és Dél-Amerika ősi birodalmaiba. Folytatjuk Bar Dániel sörszakértővel, már csak a játék van hátra. A játék képzeletbeli címe egy kérdés, el tud adni nekem egy sört? A reklám ideje alatt bekészítettünk 3 különböző sört. Önnek sörönként mondjuk nem több mint fél perc áll rendelkezésére, hogy eladja az adott sört nekem. De ne a komlóról, ne a malátáról, ne is a főzési technológiáról beszéljen, azt kérem, hanem inkább arról, hogy milyen élményt ad, milyen alkalomhoz illik, miért szerethető az adott sör. Aztán a 3 sör fél-fél perces ajánlása után én kiválasztom azt az egyet, amelyiket kizárólag az ön története alapján a legszívesebben meginnék. Szuper. Na, akkor mindjárt az első sör. Ön nem tudja egyiknek sem a márkáját, de nyilván gyorsan rá fog jönni. Ez akkor az öné, és akkor kérem szépen, hogy mondjál, hogy ez milyen sör, és mik a jellemzői, milyen alkalomhoz illik, és így tovább. Ez egy búzasör, ami Bajorország kincse gyakorlatilag, a bajor gazdagság forrása, de ez egy különleges búzasör, valami extraság van benne. Szerintem ez egy napközbeni sörözésre tökéletesen alkalmas dolog. Egy kis csapdába ejtett napfény. Tudom, hogy ezt amúgy a borra szokták mondani, de a búzasör is egy nagyon ilyen dolog, csak sokkal laktatóbb, és sokkal kellemesebb. Hát ezt napközben ajánlaná nekem? Na igen, ezt azt hiszem napközben ajánlanám, bár most, hogy érzem benne, hogy ez rendesen meg van komlózva, de ez valószínűleg a napfényes búzasör esti verziója, mondjuk inkább így. Ha mondom a nevét, akkor föl fogja is menni, Schneiderweisse. Schneiderweisse egy Hopfenweissen. Ez fantasztikus, mert volt egy pillanat, amikor ez volt a kedvenc söröm. De bevallom, hogy 10 évvel ezelőtt sokkal jobban ízlett. Valószínűleg ez egy sokadik verzió, vagy nem tudom. Ilyen, amikor a bajorok nyitnak a modern sörkultúrára. Akkor jön a következő próba. Bocsánat, ugyanabba tudok tölteni, de annyi poharat nem akartunk itt föltállalni. Ez egy klasszikus belga sör, nagyon finom, krémes, kekszes malátával rendelkező gyönyörű belga sör, de azoknak nem a különlegesebbik verziója. Én azt mondanám, hogy ez egy brüsszeli főtér kék óra, vagy más németalföldi városban mondjuk egy randihoz nagyon élvezettel lehet szopogatni, mert emlékeztet a világ édesebb oldalára. Tehát ez inkább egy randisör. Mondhatnám, igen. Édes is, de közben elegáns is, igen, simogató, kedves, édes cucc. Leffe, Rituel. Ismeri?
A Leffet, igen, ezt a fajtát még nem ittam. Ez is valamelyik multinacionális cégnek a tulajdona, de ez nekik a prémium termék, prémium import termék mindenhol. A Leffe egy régi belga sörfőzde. És akkor jön a harmadik próbatétel. Gyönyörű színe van egyébként. Színe van. Nem tudom, ez hogy jön át kamerán keresztül, de ilyen barna sört még nem láttam. De ami szintén gyönyörű benne, hogy ilyen barna habja. Már most megmondom, hogy ez egy stout sör lesz, mert csak egy stout tud így kinézni. Amúgy angol ez a szó azt jelenti, hogy zömök, erős, tehát tulajdonképpen a fekete sörökből egy erősebb fajta, ezt jelenti a stout. Valóban az Imperial Stout. Imperial Stout. Az Imperial Stout meg azt jelenti, hogy még annál is erősebb. Tehát ezek gyakran 10-12%-os nagyon erős sörök. Ugye azért hívják Imperialnak, mert bizonyos londoni sörfőzdék azzal kérkedtek, hogy ők az orosz cárnak szállítják, ami részben igaz is volt, egy idő után már nem, de akkor már rajta maradt a név. Azt a mindenit. Na, ez nagyon-nagyon érdekes kérdés, hogy mikor érdemes ilyet inni. Szerintem leginkább karácsony este hazamentek az emberek, villódzik a karácsonyfa, odakint hóvihar van, és a kandalló tüze melegíti a papucsunkat, akkor iszik az ember ilyen söröket. Sőt, most érzem, hogy ez egy tonkababos Imperial Stout, nem? Mert érezni benne a tonkabab jellegzetes ízét. Ez nagyon határozott, nagyon meghatározó íz a tonkababé. Igen, és ott van benne rendesen. Amúgy nekem nem a kedvencem, de ez egy elég jó darab amúgy. És azt mondja, hogy ezt majd karácsony estére tartalékoljam? Hát karácsony estén innék én ilyeneket, vagy más nyugodt téli estéken, ezt szopogatni kell, finoman kortyolgatja, az ízeit élvezgeti. Lehet hozzá amúgy enni csokoládét, például az nagyon megy hozzá, meg más ilyen súlyos dolgokat, brownie-t, vagy más fekete dolgokat. Na most akkor meg vagyok lőve, mert ugye az egyiket délutánra ajánlotta, ahhoz képest, hogy este van. A másikat... Az egy randisör. Egy randisörnek ajánlotta, ez pedig karácsonyra. Most itt vagyunk a nyár kellős közepén, egy késő esti időpontban, akkor most én melyiket igyam? Én csak azt tudom mondani, hogy én most mit innék legszívesebben. Nekem, de szerintem itt a legjobb sör ez a búza, ami régen a kedvencem volt, de lehet, hogy most ezt a Leffét is szívesen megiszogat. Tehát ezt a belga sört? Igen, ezt a randisört. Jó, hát akkor én ezt megkóstolom. Én szeretem gyerekkorom óta a habos sört. Nyilván, mert jobban szeretem mindig is a habot, mint magát a sört. Ma már azért nem egészen így vagyok ezzel. Hát a Pilsnernek van ugye olyan csapolási módja, hogy a korsó 3/4 hab. Azt úgy hívják, hogy tej. Milk, vagy csehül a tej. Igen? Igen, és csodálatos, mert olcsóbb is, mint a rendes korsó, és sokkal sejmesebb, tényleg elképesztően finom dolog. Egyáltalán nem olyan élmény, mint bármi más sört inni, hanem mintha az ember valami komlós tejszínhabot hörpölget. Önnek is még töltök egy kicsit, jó? Ebből? Lehet, hogy inkább a Hopfenweissére mennék. Jó. De előtte meg kell innom ezt. Ez olyan, mintha valami étel lenne, ezek a tonkababos stoutok, tényleg, mint a medvecukor. Annyira erős színe van, hogy ezt is megszínezi. Na most még mielőtt csörözni kezdenénk, azért a szóba hoznám, nyilván azt ön is úgy tudja, hogy nekünk magyaroknak nem illik sörrel kocintanunk, mert ugye az 1849-es aradi kivégzések után az osztrák tisztek sörrel kocintva ünnepeltek, és ez a sérelem, még ha nem is teljesen bizonyított történelmileg legalábbis, annyira erős nemzeti megszégyenítésként rögzült bennünk, hogy 150 évig tartó tilalomként élt tovább, tiszteletből az aradi mártírok emléke iránt. Na most ez a 150 év, ha jól számoltam, már eltelt 1849-hez képest, mert ugye az 1999-ben volt, de akkor most kocincsunk, vagy ne kocincsunk a sörrel? Hát szerintem kocincsunk. Akkor egészségére. Pláne, hogy egy szó sem igaz ebből az egészből. Ugyanis az osztrák tisztek pezsgővel kocintottak az aradi vértanúkra, ezt pont lehet is tudni. De akkor lehet a sörrel kocintani. Lehet a sörrel kocintani. Köszönöm szépen ezt az egyrészt szórakoztató, másrészt több szempontból tudományos igényességű beszélgetést. Én köszönöm a meghívást. Hát nekem ez isteni sör. Engem is meglepett, hogy milyen jó. Ezúttal Bar Dániellel, az Aranyfolyam, a Sör életrajza című könyv szerzőjével beszélgettem a sör útjáról, kultúrájáról, mítoszairól és lázadásairól.
Ha szeretne ön is még számos fontos és különleges témáról és vendéggel több ilyen tartalmas, remélhetőleg jól követhető beszélgetést látni vagy hallani nálunk, ha még nem tette, kérem iratkozzon fel csatornánkra itt, a videó alatt kissé balra található feliratkozás gombra kattintva egyet. Illetve ha nem esik nehezére, lájkolja ezt az epizódot is, valamint ajánlja családtagjainak, barátainak, ismerőseinek. Mára ennyivel készültünk, új tartalommal legközelebb augusztusban jövünk, de azért addig ajánlom, hogy nézze vissza korábbi tartalmainkat, ezzel együtt már 148 szertágazó témában meg annyi okos vendéggel készült podcastünk között válogathat, de ha vissza-visszanézni egykori televíziós tevékenységem, mondjuk jellemzőbb vagy emlékezetesebb műsorait vagy beszélgetéseit, azok is 100-as nagyságrendben ott sorakoznak a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalon, az archívumunkban. És akkor találkozunk rövidesen.